Üdvözlök mindenkit! Topa vagyok, és ott egy tök lámpás. És már megvan a redstone, meg minden, most már 2 videómat töltöm fel. Lehetséges, hogy hívni fognak Skype-on, akkor leállítom a videót, és csak később folytatom, de folytatni fogom. Na végre, tök lámpás, és tökök, de tök lámpás lesz belőlük. Na szóval már megvan a redstone, itt a 4 vasam, hogy használjuk fel. Megvan! Ja, kérdezzetek, nem én adtam ki ezt a hangot. Véletlenül is én voltam. Na, menjünk az NPC faluba, mert ott akarok lakni. Igen, az iránytű elvezet az NPC faluba. Ha meg nem tudja valaki, hogy kell craftolni pappert, azt kérdezzem meg kommentben, mert én meg tudom mondani neki. Cukornádból kell csinálni. Ugyanúgy, mint a kerítést, csak a stick, ez meg cukornád. Na, meg kell fordulni. Ja, az előbb még erre kellett jönni, nem? Hát arra meg kell... Hé, ez nem is az NPC falu. Itt lenne fönn a hegyen? Vagy mi? Úgy tudom, az iránytól az NPC faluba vezet. Engem arra vezetett. Az multiplayer szerveren van, ott lakok az NPC faluba. Megzavarodott. Na, most egyet mutat. Most arra. Most arra. Itt van lenn. Vagy mi? Ez megzavarodott. Inkább csinálok egy mappot. De ahhoz meg cukornát kell, mindegy. Na, akkor... Valamivel el is kéne tölteni az időt. Tudom mivel, gyilkolászok. Azt megölöm. Mi van, befostál, öcsipók. Hát, nem tudok mit csinálni ebben. Most nem tudom, mit csináljak, mert annyira unatkozom. Mintha megkezdem azt hinni, amúgy elárulom nektek, hogy nem nézzétek annyira a videóimat. Szerintem nagyon rosszak lennek. Nem is az, hogy nagyon rossz, hanem rosszak a videóim. Mert hát nem hosszára el, hogy így legelsőbb meg csak 13 videót, azt mindenki feliratkoz, like, meg minden. Nem az, hogy néha lájkoljátok, nézzétek meg iratkozzatok fel, ha tetszik. De nem lehet, van 4 feliratkozóm, ha jól tudom. Nem a subra megyek, de most őszintén. Meg reklámozni se. Senki se reklámoz, nem fognak felé. Senki se mondja, hogy milyen jó, már nézzed be a Topa videóit, iratkozzál már fel rá, mert jó videókat csinál. Semmi, nem reklámoz senki. Tanácsot is kértem Zerekopitól. Azt mondta, hogy várjak meg, hogy reklámozzák. Hát
őt se reklámozta senki, meg volt az 50 só, utána megindult neki. Remélem valami is így lesz. Meg lesz valahogy az 50 só, az megindul. Amúgy itt én nagyba itt fát vágok. Remélem nem zavar titeket. Megbeszélek itt a dolgokról, hogy mi hogy van. Na, szóval írjátok meg, mi érdekel titeket. Azt csinálom, ami érdekel. Hogyha más játék érdekel, más játékkal játszok. Például van egy jó játék, a Minecraft, az nekem bejött. Ez nagyon jó játék. Nekem nagyon bejött. Nem Minecraft, Minecraft. Majd nem találok cukornádat, hogy hogy tudjak csinálni, már megint esteledik. Na mindegy, akkor térjünk vissza a játékra, mert szerintem nem nagyon érdekel titeket ezek. Vagyis nem nagyon érdekelnek titeket ezek a dolgok, hogyha érdekel, írjátok. Na szóval, hogyha érdekel, írjátok meg, azt beszélek a dolgokról, hogy mi hogy van nálam. Meg azt hiszem, igen, lesz egy ilyen kérdez, már itt a legelején, még most kezdtem el, nem mindegy, lesz egy ilyen kérdez felelek, majd leírom 2013. január 20, legyen 24-ig, mert 23-án a szülinapom lesz, nem akarom pont a szülinapomra zárni. Na szóval 2013. január 23 küldhettek e-mailt, kommentben ott lesz az e-mail cím. Tönkre fog menni az ax. Mennyi fát szedtem? Egy 60, egy 7, meg egy 26. Hát, nem is tudom, szerintem elég lesz, átkraftolom. Húha. Azaz. Hát nem is tudom. Szerintem házat kéne csinálni. Tudjátok mit? Csinálok mindjárt, csinálok világítást, hogy lássatok is valamit. Nem dobta el. Nem ott ezek. Akkor elő az ágyat. Is a bed? On the bed! Is the bed! Aludjunk. Várjátok. Ezért kell a kard a kezembe, hogyha jönnének a szörnyek, valahogy beszpannolnának. Mert nem jöttek, akkor szedjük ki ezt. Szedjük ki ezt. És kiüthetjük ezt. Mivel nem vagyunk pazarlók, elvisszük. Amúgy nem tudom, meddig fogom hurcolászni. Na én most... Hát nem vágom ki. Várjatok egy kicsit, most vágok egyet. Na, itt vagyok, kivágtam a beszélgetésemet. Nem Skype-on, inkább hívok.
Csak nem biztos, hogy hallottátok, de nem baj. Annál jobb. Nem rontja a hangminőséget. Már nem mintha rosszul kell. Nehogy úgy értsétek. Kiütöm azt, aki azt mondja. Most totálra valamit el kell dobni. Mit dobjak ki? Kidobom. Itt a virág, ez minek? Az meg miért nem ezen van? Ez az 5 szlamból nem kell. Első kell mondom, nem kell. Te ne... Ez nem kell, ez nem kell. Megértetted? Na ne kísértsél, te kocsog. Kocsogrépa 58. Mindegy. Átállítom a nevemet. A dinnye 55-öt. Kocsogrépa 58-ra. Kell egy nagy tér. Nem én? Én nem engedsz el? Akkor már kivágom. Legyen sok fám. Szép házat akarok. Ott van Heli! Miért loptad el zsidov családjét, te? Te átkozott! Hú, te csirke! Ó, disznóhús. Hol vagy? Hol vagy? Nem látok. Köszi a húst. Nem tudom felvenni a húst, miért nem? Eldobom azt a szart. Nem kő. Nekem kőhús! Adjál húst! Ne! Megütöttem a kutyát. Jaj, né, segítség! Meg ne öljetek! Ne öljetek meg! Kérlek, kérlek! Hagyj békén! Ronda kutya, ronda kutya! Meg fogok halni. Na ez az. Így né. És még XP-t is kaptam. Ne gyorsan dobjuk fel az életünket. Mert amilyen kutyával találkozok, remélem. Azért kardot vegyük a kezünkbe, hogyha találkozzánk kutyával, és meg akarna támadni. Lassan nő az életem, de nem érdekel. Nem úgy itt közben kajálok. Amúgy kezdtek miért ütottam meg a kutyát, de hogyha jól megnéztétek, és szerintem jól megnéztétek, de azért elmondom, láttátok, hogy véletlenül ütöttem meg, mert a disznót akartam leütni. Kis malac. Kurattak. Valaki kikuratta a malacokat. Ez az! Adott XP-t. Visszatérek arra, hogy nekem kell az XP, mert szeretem. Ocsvencs. Nem tudom, hogy mondják ki. Fakardot kell csinálni, hát ez beszarás, hát vaskardomban minek csinálják fakardot. Wow! Majdnem leeste. More! Ott van vas. Ezt ki kell szedni. Várjatok, mindjárt jövök, csak elmegyek pisálni.
Itt vagyok! Na, szóval itt vagyok, hogyha nem hallottátok volna. Na, szóval ott tartottunk, hogy ott van vas, meg vannak kuratott malacok, úgyhogy... Kurva anyját a buzilomb! Ja, amúgy a vasat lehetséges, hogy úgy fogom szólítani, és vagyis hát mondani, hogy fém. Azért nézzétek, hogy vasnak hívják. És tudom, csak... És ott lesz. Nem. Ezt találtam kemény 8 fémet, vagy vas, vagy nem tudom. Látjátok, már is úgy hívom, mert elfelejtettem. XP! Kigyilkolás kéne mindenkit. XP! Már 3-as szintű vagyok. XP! És nem adott kaját, dögöljem meg. Még egyszer. Wow, XP! És ez adott kaját. Ó, de köcsög. Hogy fogok én itt fölmenni? Hát úgy, ahogy a malac akart. Ödönt. Tényleg, én akarok magamnak örökbe fogadni egy kis ödönt. Megcsinálom az egyik hardcore feladatot. Na jó, azt nem tudtam. Hát nem baj. 2. 10-et kell szorítani. 3. 4. 5. 5, azt mondja. 6. 7. 8. 9. És megvan a 10. Clay. Találtam sok, nagyon sok clayt. Inkább feljövök a felszínre, mert úgy gyorsabban kiszedi a clayt. Rengeteg clayt talált. És lesz. Ó, és nincs több hely. Gyorsan dobálj ki valamit, nem kell. Nem kell. Nem kell. Nem kell. Vedd föl. Mielőtt eltűnik. Ez az. Valamit dobáljunk még ki, mert tudok még szerezni. Na szóval. Ezt még tudok craftolni. Ez se kell, mert várjál, ott mennyi fát dobtam ki. No, de akkor nem kell. Nem kell. Nem kell. Nem kell. Inkább clay, mert csinálni akarok majd téglaházat. És hogyha a clayt izéled, kisütöd, kapsz brickset, és hogyha a brickset is, hogyha meg 4 brickset összecraftolsz, úgy mint a crafting table, akkor megkapsz egy ilyen bricks téglát. Jó, akkor elmondom magyarul, hogy értsetek is valamit, de be fog telni a helyedén. Még gyorsan el kell köszönnöm. Esküszöm, nem sokára jön a következő rész, mert egy rész már feltöltött. Sziasztok!